A robbanás történt az északi középhegység Magyháros szakaszán. Információik szerint a helyszínen tartózkodó két személy egyike életét vesztette a detonációban. Másikukat könnyebb sérülésekkel a megyei kórházban ápolják. A környező településekről további személyi sérülésekről, valamint anyagi károkról nem érkezett jelentés. A rendőrség szakértők bevonásával vizsgálja a robbanás körülményeit. Na csávó, most hallottam, hogy kórházba kerültél. Mi történt? Őszintén szólva, fogalmam sincs. Ami az egésznek az előzménye volt, hogy megjelent valami szörnyen agresszív csávó Dáviddal a kezében. És fogalmam sincs, hogy életben volt egyáltalán. Micsoda? A srác, akiről meséltél, ugye? A bajnokságról. Igen, de fogalmam sincs, hogy egyáltalán hogy lehet valaki ennyire gonosz, hogy ilyennel zsarolja az embert. És aztán? Volt ott egy másik csávó is. Rajta Anonymous maszk volt, a másik valami Gradiánnak szólította. Párbajra kényszerített vele. Fel kellett tennem a kvázárt Tétnek. Én csak annyit kértem, hogy engedjék el Dávidot. Ez igazán rendes volt tőled. De az, hogy itt vagy a kórházban. Csak nem. Nem vesztettem. Viszont nem is nyertem. Döntetlent játszottatok? Nem. Még azóta is a sok alatt állok. A maszkos sávó lehívott egy ugyanolyan erős szinkrólényt, mint a kvázár. Jaj ne, ezt nem hiszem el. És aztán? Aztán sikerült lehívnom a kvázárt a rendes feltételeinek megfelelően. Csak annyira emlékszem, hogy rengeteg külső hatás történt egyszerre. Valami miatt a karom csúnyán megégett és kisebesedett. Amikor lehívta azt a lényt, már akkor is furcsán viselkedett, valami nagyon gyanús volt. De mikor megidéztem a kvázárt is, és egymással szembe voltak, megőrült mindkettő. De a kvázár megmentett engem. Aztán képszakadás. Bassza meg, ettől féltem! Hol van a másik lény? Fogalmam sincs. Gondolom megsemmisült. Azt nem hinném. Ezek szerint a legenda, az ősi hiperlegendás lényekről valódi. Rohadt nagy veszélyben vagyunk. Hogy micsoda? Neked szerencséd van. Talán a kvázár az egy közülük, amely a békét és a tisztaságot képviseli. A legenda szerint a második közömbös, míg a harmadik pusztítóan veszélyes. Én ezekről miért nem tudok? Én is csak reméltem, hogy marhaság az egész. De ezek szerint mégis van mitől tartalom. Apám azért tiltotta el tőled, mert úgy hiszi, hogy a kvázár a gonoszabbik. Habár szerintem eddig ő sem volt biztos abban, hogy 3 létezik-e. Tudod, mint meséltem, évezredekkel ezelőtt hatalmas pusztítást végeztek. De honnan tudjátok, hogy 3 van? Hisz csak 2 bukkant fel. Nagyon nagy gáz van. Nem tudhatjuk, hogy mivel állunk szemben. Sürgősen ki kell találnom valamit. De, Kori!
Gyerünk. Bella! Most már biztos vagyok benne, hogy a lény, ami Garynél van, a békésebbik bestia. Szólj apunak erről. Ha a másik 2 lap rossz kezekbe kerül, végünk van. Légy résen. A harmadiknak még nyomát sem láttuk eddig. Amíg csak 2 van a világunkban, addig nincs olyan nagy veszély. Találjátok meg a másikat és zárjátok el. És ne feledd, Garynek próbálj meg a legkevesebbet kifecsegni ezekről. Most meg hova rohansz? Megállapodtunk, nem? Add hát ide. Sajnálom, csak eddig voltál hasznomra. Ki ütötte? És miért bánt ártatlanokat? A rohadt életbe! Végül az én tervem jött be hamarabb. Hidd el, Gary, nekem sokkal nagyobb szükségem van erre a lapra, mint neked. Most már rohadtul elegem van belőletek! Te is ahhoz a beteg csávóhoz tartozol, mi? Miért akarjátok annyira magatoknak? Először is. Hagy mutatkozzam be. Az én nevem Jura. Egy nagyon távoli dimenzióból érkeztem a világotokba, és itt talált rám az őrült. Azt mondta, hogy elvileg itt van 3 hatalmas bestia, amelyeknek a segítségével létre lehet hozni egy saját dimenziót, és oda azt teremtesz vissza, akit akarsz. Úgymond, te vagy annak az új világnak az istene. Ezt nem értem. Én miért nem tudok ezekről, hogyha én vagyok a konkrét tulajdonosa? De akkor ezek szerint a furcsa hangok meg a paranormális jelenségek körülöttem emiatt történtek volna? Valószínűleg az én dimenziómban egyetlen igaz társam és barátom volt. De őt megölte egy szörnyen gonosz, bosszú éhes rohadék. Nem neki kellett volna meghalnia! Minden erőmmel azon leszek, hogy megteremtsem az új dimenziót, és visszahozzam őt! Őszinte részvétem. Sajnos valószínűleg én túl gyenge lennék ahhoz, hogy egymagam a bestiák hatalmát a kezemben tartsam. De az alapot nálad az én tulajdonom. Ha találok rá módot, akkor visszahozom a barátodat.
De kérlek, add vissza. Mégis kinek képzeled te magad? Azt hiszed, megbízok benned? Az a rohadék is egy alter ego volt, aki megölte őt. Utálom az alter egókat! Én leszek az egyetlen Jura, mert nem lehet más rajtam kívül. Úgyhogy az egyetlen dolog, amit tehetek, hogy itt és most elintézlek. Ebben az állapotomban nem kéne még párbajoznom, de nincs más választásom. Ez alak túl veszélyes, egyáltalán nem olyan, mint én. Meg kell valahogy állítanom. Párbaj! Sosem voltam a legjobb párbajozó. És annak idején is természet feletti erők segítségével sikerült legyőznem azt a rohadékot. De ebbe a párbajba a maximumot fogom pumpálni. Én kezdek! Aktiválom a Photon League-et! Vagy speciálisan leívhatom a kezemből Bujin Quillit! Majd normál idézem, Bujin Foxot! A két 4-es szintű lényt összefordítom! Felsőbbrendű idézés, jelenj meg! Bujin Tei Susanoo! Használom Susanoo képességét, levonok alóla egy materiált és a pakliból kézbe veszek egy Bujingi krént. Aztán te jössz. Ez már erősebb kezdés volt, mint legutóbb. De így én sem foghatom vissza magam, mert vissza kell szereznem a sárkányom. Én jövök! Aktiválom a One for One-t. Kidobok neki egy Clibolt Hedgehogot, de így a pakliból speciálisan megidézhetek egy Changer Syndrome-t. Normál idézem, Jack Syndrome. Képességével felélesztem a temetőből Clibolt Hedgehogot, Jack Syndrome-t és Hedgehogot. Összehangolom! Szinkronidézés. Jelenj meg! TK Hyper-Hyper! Aktiválom a kezemből Jester Confit képességét, így ő is legyen speciálisan. Mi a szar? Az a szörny az előző csávonál is ott volt, akkor kiütöttem. Igen, ez a párbaj egyben az ő bosszúja is. Amint legyőztelek és visszaszereztem a kvázárt, visszaadom neki. A két 1-es szintű lényemet összehangolom, jelenj meg! Formula Synchron! Így, 3 képesség is aktiválódik egyszerre. Először is Librarian és Formula Synchron miatt húzok 2 lapot. Aztán használom a temetőből Changer Synchron képességét, vagyis mivel szinkroidézéshez lett felhasználva, elfordíthatom a lényedet védelmi állásba. Rohagy meg! Banisolom a temetőből Quillint és lelövöm a támadó lényed! Bakker! Temetős képességek. Tudja, hogy az a madár, ami kézbe vett, valami hasonló lesz. Óvatosnak kell lennem. Letelek egy napot és te jössz. Én jövök. Megidézem Rescue Rebuket! Használom a képességét, banisolom, és a pakliból kiidézek 2 Gene Ward World-ot. A két 4-es szintű lényt összefordítom! Jelenj meg! Diamond Direwolf! Jól megy neki ez a metódus, meg kell hagyni. Susanoo-t visszaváltom támadó állásba, és az utolsó materiáljáért cserébe kézbe veszek egy Hirumot. Diamond Direwolf, üsd le a formulát! Susanoo, támadj direktbe! A következő kört nem élet túl. Te jössz. Én jövök. Kidobom a kezemből levelítját és speciálisan megnézem Clibolt. Használom a levelítját képességét a temetőből, csökkentem a szintjét egyen és visszahívom. És most levelítját és Clibolt összehangolom. Szinkronizálás, jelenj meg! Jet Warrior! Képességével visszadobom az Extra-Paklit Susanoo-ra. Rohagy meg! Használom Diamond Direwolfnak a képességét. Lerobbantja magát, mivel egy beast, de így elpusztul a te szinkron lényed is. Francba már! Üres a térfele. Nekem van egy csapdám, ami meg tudna menteni, de a tervem miatt nem aktiválhatom az ő körében. Muszáj visszaszereznem azt a sárkányt, és ezért képes vagyok bármennyi életpontot feláldozni. Te jössz. Ideje, hogy kezed fogj az örök sötétséggel! A temetőből kivonom Bujingi Foxot, és így speciálisan leívhatom a kezemből Bujin Hirumot! Mivel banisolódott egy Bujin lény, így védelmi állásban lejöhet Bujin Arakuda is! Majd végül normál idézem Mikazuchi! 3 4-es szintű lény? A 3 4-es szintű Beast Warriort összefordítom!
felsőbbrendű idézés! Gyere meg! Pucsin ki Amaterasu! Micsoda? Ez a szörny tükrözi a bennem mélyen rejlő fájdalmakat, és segít áthárítani másokra, hogy számomra egy fokkal könnyebb legyen. Amaterasu a szemem alatt lévő átok apró részecskéiből készült, és hogyha megtámad, át fogod érezni azt a végtelen mennyiségű fájdalmat, amit én minden nap kénytelen vagyok érezni. De mégis, miért van ott a szemed alatt az a fekete könyv? Semmi között hozzá! Használom Amaterasu képességét, levonok alól egy materiált, és visszadobja nekem a banisból Billinc! És most, Amaterasu, mutasd meg ennek az átkozott hasonmásnak, hogy milyen is az igazi fájdalom! Basszus, ha ez igaz, akkor nagy veszélyben vagyok. Fel kéne fednem ezt a csapdát, hogy kivédjem. Akkor oda a tervem, mit tegyek, úristen, nem tudok hirtelen dönteni. Bújik. Szörnyű. Mégis mi nyomja ennyire a lelked? Hogyha elmondtad volna már az elején, akkor segíthettem volna talán csupán jó szívűségből. Miért kell értelmetlen párbajokban másoknak fájdalmat okoznod? Még hogy másnak, hiszen a saját alter egóm vagy. Nincs egy cseppnyi lelkiismeret furdalásom se, hogy téged kell kínozdalak. Így legalább valamilyen szinten megnyugszik a lelkem, mert magamat már rengetegszer ostromoltam, amiért hagytam őt Túl sok információ. Quillin, te is támad meg! Ura, mégis ki volt az, akit elvesztettél? Mint mondtam, semmi között hozzá! Nincs szükségem alter egókra. Az a rohadék is egy mocskos alter ego volt a semmiből, aki ezt az egészet elkezdte. Sohasem fogok megbocsájtani. Úgy látom, van tűrőképesség benned rendesen. Viszont gondolj bele abba, hogy az mellett a fájdalom mellett, amiben az előbb összecsuklottál és ordítottál, én képes vagyok párbajozni és fontolgatni a terveim, hogy helyrehozzam a múltamat. Fogd be! Ha még arra sem vagy képes, hogy elmondd, hogy mi bánt, és nem fogadod mások jószívőségét, akkor majd én rákényszerítelek, hogy mindent kiadj magadból. Hiszen azért ennyire hatalmas a benned élő fájdalom, mert nem vagy képes beszélni róla senkinek! Pontosan erre valók a barátok és a családtagok, hogy elmondhass nekik a problémáid és segítsenek rajta tovább lépni. Nem mondd azt nekem, hogy sosem volt rá lehetőséged, hogy barátokat szerez magadnak. Tudod, nekem se igazán vannak barátaim. Csatlakozhatnék hozzád. Fúzió előkihozott szintot, mint te, legalább vannak szintjei. Biztos vagyok benne, hogy vannak még barátaid. Csak egyszerűen elvakított a benned rejlő sötétség, és félsz kimondani az igazságot. Elég! Igen, ebben valóban igazad van. De te nem tudsz semmit erről a rohadt vírusról, ami már lassan egy éve bennem van. Annak a rohadéknak szándékosan ez volt a célja ezzel. Mindenkit megpecsételt, akit legyőzött. És a vírusnak a hordozója egyszerűen képtelen bárkinek is kiengedni a lelkét, vagy bárkivel is barátkozni. Hidd el, én próbáltam, de nem teltek Rohadj meg, te szar! Fogd be a pofád és kezd el a következő köröd! Senki sem nézhet ki úgy, mint én! A világ legnagyobb szenvedései közt foglak a pokolba taszítani! Hát jó, akkor már csak egy lehetőség maradt. Ez a srác hiába néz ki úgy, mint én, teljesen más személyiség. Tényleg nagyon távolról érkezhetett, de most ideje legyőznöm, hogy megmenthessem ebből a fogságból. Mivel nincs szörny a térfelemen, ezért speciálisan megidézhetem Arnold Wilson. Aztán felfedem a csapdalapomat, Wicked Rebirth, és így a temetőből visszahívhatom TG Hyper Vibration. Használom a temetőben Jet Warrior képességét,
Feláldozom Unknown Synchront és így védelmi állásban. Visszahívhatom őt is. Mivel még nem volt normál, ezért megidézhetem Chuck Synchront. Képességével visszahúzom a temetőből Formula Synchront. Mi van? Végig ezt tervezted? Így van. Ezért hagytam, hogy bejöjjön az a rengeteg támadás. A sárkánynak az anyagait mind a temetőbe gyűjtögettem. Hogy egy ilyen egyszerű kombóval megteremthessem a feltételeket. A 3 szinkrószörnyet a térfelemen összehangolom! Hyperszinkroizék! Jelenj meg! Shooting Quasar Dragon! Add vissza! Nem hagyom, hogy még egyszer kicsúszson a kezeim közül! Basszus, ez rosszabb volt, mint múltkor. Miért ennyire kockázatos? Ez a lap meg hogy kerül hozzád? A dimenziómban, ahonnan jöttem, volt egy nagyon beteg cég, akik világuralomszerű tervekkel foglalkoztak. Állítólag megpróbáltak átmenni egy nagyobb laborba, és a szállítás közben az összes termékükkel együtt felrobbant a kamion. A baleset helyszínén megtaláltam ezt a kártyát, egy picike kis vitrínszerű valamiben. Valószínűleg ott hagyták. Igen, én is hallottam már róla. Tedd el, és soha nem mert használni. Még a végén a tervem útjába állnál vele, az pedig neked sem lenne jó, nem igaz? Espego, dugolj meg a terveddel együtt! Micsoda?